Sziasztok! A mai videóban családi háznál lesz egy kisebb munka. Elmegyünk és ilyen elszáradt fatuskókat és nem kívánatos növényeket fogunk kiszedni. Arra gondoltam, hogy ezt a munkafolyamatot a markolónak a belsejébe fogom rögzíteni, gyorsított felvételbe, úgyhogy lényegéből erről fog szólni ez a videó, illetve délelőtt még voltam máshol is vele dolgozgatni, és volt egy negatív tapasztalatom, ismét le akart esni a gumihevedert, úgyhogy majd ezzel a közeljövőben foglalkozni fogunk. Megpróbáljuk egy kicsit feszíteni, hát ha az a probléma, mert a kommentelők nagy része azt javasolta, hogy egy picit feszítsem elő, vagy feszítsem meg. Úgyhogy ezt megpróbáljuk, ha nem, akkor egy kicsit át kell nézni, hogy mi ennek az oka, hogy miért akar mindig leesni, illetve én úgy látom, hogy a alsó görgőből jön ki, és onnan indul a nyomvonalából kilépés, vagy hogy mondjam. Úgyhogy lehet, hogy a feszítés tényleg jó ötlet lesz, meglátjuk. Pedig mindent megteszek annak érdekében, hogy ne essen le. Úgy próbálok fordulni, hogy egyszerre mind a kettő gumihevedert mozogjon, ne csak az egyik és feszítse, vagyis hogy ő csavarja el. Illetve már próbálom gyakorolni azt, hogy leteszem a kanalat, megemelem az elejét, és úgy próbálok kanyarodni. Ha kis helyen kell nagy szöget fordulni, akkor általában úgy szoktam, de elég időigényes még azt csinálni kisebb szögeknél is, úgyhogy egyszerűen tudnia kell szerintem ezt, hogy kanyarodik. Szerintem itt valami probléma van, amit meg kell oldani, és akkor jó lesz. Remélem. Így is lehet vele dolgozni, csak egy kicsit macerásabb. De majd foglalkozunk vele. Illetve a csatornának lesz egy új tagja, egy újabb jármű, melóba járó járművet fogom felújítani, és foglalkozni vele. Szerintem a következő videóban be is mutatom. Biztos már sokan láttátok itt az udvarban, hogy ott áll. Erről fogunk részletesebben beszélgetni, illetve lesz egy nagyobb felújítás. Azt is fogom mutatni, azt is be fogom mutatni, rögzítem. Úgy jó szórakozást kívánok a videóhoz. Let's go. I wake up to a little bit of drool on my pillow, feel like it's gonna be a bad day. Yeah, I'm tired of shit, and the coffee ain't hit yet, damn, ain't that great. I don't wanna go to work, cause my boss is a jerk, and I'm not even that paid. I need a change in my life, cause I don't feel alive, and there's nothing that makes me happy. Hold my beer for a minute, I'm about to quit my job, cash in for a ticket. I'm going on a trip and I don't plan to visit. I'm gonna stay there till I feel like I'm winning, and this is just the beginning. I need a big change, help me feel like living. I need a big swing, home runs I'm hitting, and I'll never look back, moving on till I get it all. And we all got dreams, we all want things, but what you gonna do for it? How you gonna move for it? What you gonna be? And do you believe you can do anything? But what you gonna do for it? How you gonna move for it? What you gonna be? Let's go! Hey! Yeah, this is my life, my strife, my right to fight, to die on. And this is my game to play, to claim a brand new name, And I ain't gonna lie to you, I'm a bit nervous that I might screw everything up that I've ever done. But what's the point of living if you ain't having fun? I guess I'll try this, try that, might miss, gotta find what I'm good at. I guess I look here, look there, over where am I scared, where am I at? I gotta make it in this life, whatever makes me happy, know I'm doing things right. Sipping in the summer on a goose and Sprite, or find a nightclub for the end of the night, And we all got dreams, we all want things, but what you gonna do for it? How you gonna move for it? What you gonna be? And do you believe